Babits Mihály, csak posta voltál. Ki úgy véled, nyomodhatsz a világnak, kérdezd a szőnyeget, mely dupla lábad nehezét unja, s rímét ismeri. Marad-e rajta valami magadból, vagy csak az utcán cipődre ragadt por, amit emlékül továbbadsz neki? Aztán menj ki, és kérdezd meg az utcát, amelyet oly égve és merengve futsz át naponta többször, vagy már azt hiszed, minden ház lelked mély színeit itta, s lelked rongyait lengi mindenik fa, s a sarki szél is tégedet sziszeg. Kérdezd és olvasd, amit rájuk írtál, s vedd ki a szélből, mit beléje sírtál, mint gramofonba, mely megőrzené, miről beszélnek, régi botthonodról, s a vadhegyekről, melyek alul egykor közéjük jöttél, s amelyek felé emléked visszaléz közülük, ez vagy. Te ez az emlék. Egy csöpp fogaras vagy, Pest közepén, azt hordasz és vetítsz, s ha árnyat festesz a város falára, az csak a hűvös havasoknak árnya, mely rád tapadt, s amelyet közvetítsz. Nem, hiszen ott is csak valaki voltál, és a hegyekkel egy csak ott se voltál. Mi voltál ott? Keresd tovább magad. Ott nyájas szőlőtőkéket cipeltél, s a barbár csúcsoknak nemet feleltél, mert szülőföldet felelt általad. Nagyapád háza, s a szelíd Dunántúl. De abban se lelheted igazánbul magad lelkét, lázadó siheder. Más voltál ott is. Más táj, messzebb utak voltak még, amik rajtad áthúzódtak, s csak posta tudtál edni és meder. Életed gyenge szál, amelyel szőnek a tájak, s múlt dob hurkot a jövőnek. Amit hoztál, csak annyira tied, mint a por, mit lábad a szőnyegen hagy. Nem magad nyomát veted, csupa nyom vagy, magad is, kit a holtak lépte vet. Készült az Eszterházi Károly Egyetem Oktatáskutató és Fejlesztő Intézet megbízásából a Széchenyi 2020 támogatásával.